Horváth Zoltánné vagyok. A kezdetek óta dolgozom a Velex cégnél, nekem is lehetőségem volt az elsők között, ugye interjúztattak, és hát szerencsésen fel is vettek, aminek nagyon örvendek. A munkám tulajdonképpen személyi specialista vagyok, a dolgozóknak a kiléptetését, beléptetését, ezen kívül egyéb személyes dolgait próbálom intézni. Sokszor van az, hogy személyes gondjaikkal is megkeresnek a dolgozók, és tudja, az a legszebb ebben az egészben, hogy örülünk annak, hogy hogy bizalmukkal minket megtisztelnek, és ez nagyon jó eső érzés. Egy nagyon kis helyes csapatba, fiatalok között dolgozom, és ez sok erőt ad nekem abban, hogy egy olyan húzóerő, ami az embert nem hagyja azt, hogy megöregedjen, hanem hagy abba, hogy hajtok, igenis, mert nekem ez fontos.